A műsor főtámogatója az Illés Sportalapítvány. Kedves nézőink, ahogy ígértem, akkor folytatódik a mai Monstre sportesténk. Itt a Szombathelyi Televízióban külön szeretettel köszöntöm azokat, akik most kapcsolódnak be az adásunkba. És akkor rögtön kezdjük az Akadémiai Foci magazinnal, azaz a második felvonással. Ugye már hosszú idejének a műsoroknak az az elsődleges célja, hogy bemutassuk az akadémiai rendszert, a labdarúgó akadémiai rendszert, amely itt Magyarországon egyre nagyobb sikerrel működik. Ezt bizonyítja ugye azt, hogy már az NB1-ben rengeteg olyan játékos van, aki ebből a rendszerből került ki, sőt, mi több már a felnőtt magyar válogatottban is jó néhányan bemutatkoztak közülük. Elég, ha csak annyit mondok önöknek, hogy Kovács István, ugye, aki innen került ki az Illés Akadémiáról. Hát ez a lényege az akadémiai rendszernek, hogy minél több olyan játékos legyen majd a válogatottban, aki innen ebből a rendszerből került ki, és természetesen az Illésbél labdarúgó akadémia az, amelyen keresztül az akadémiai rendszert önöknek szeretnénk majd bemutatni. Ezt tesszük majd egyébként a mai napon is. És mivel minden adásunkban van nyeremény, és gyorsan megmutatnám, hogy a mai napon mit nyerhetnek tőlünk, egy Illés Akadémiás póló az, amit kisorsolunk majd az adásunk végén, gyorsan mutatnám is a kamerának. Azt gyorsan hozzátenném, hogy L-es méret, tehát aki szeretne nyerni, akkor azt vegye figyelembe, hogy L-es a méret, tehát azt hiszem, hogy ez gyermekeknek pontosan jó ez a méret. És akkor térjünk át az Illés Akadémiára. A 2014-es esztendőt Pacsi Bálinttal zártuk itt a stúdióban. A változatosság kedvéért most vele nyitjuk. Jó estét kívánok, szia! Köszöntöm a nézőket, és boldog új évet kívánok. Én is sportsikerekben gazdag boldog új évet kívánok neked, akkor azért még gyorsan a titulus is hozzátennék, ugye szakmai igazgatóként tevékenykedsz az Illésbél a labdarúgó akadémián, de előtt miért még elkezdenénk a beszélgetésünket, nézzük meg azt az összefoglalót, amelyet az évzáró ünnepségeteken készítettünk, ugye minden évben úgymond dukál az, hogy karácsonytáján összejöttök, és kiértékelitek az előző esztendőt. A hagyományoknak megfelelően a 2014-es esztendőt is egy közös karácsonyi ünnepséggel búcsúztatta az Illés Béla Labdarúgó Akadémia. A rendezvényen valamennyi játékos megjelent, és persze ott voltak az utánpótlás képző bázis vezetői is. A meghívott vendégek számára Illés Béla tulajdonos foglalta össze az elmúlt év eredményeit, történéseit. Én úgy gondolom, összességében nagyon jól sikerült. Itt a bajnokság szempontjából nyáron teljes átszervezés volt a versenyrendszerben. Ugye itt az U16-tól U21-es korosztályig felsőház és alsóház volt, tehát az első 8-ba kellett kerülni. Ez volt a célunk minden korosztályban, és ez hála Isten sikerült. A versenykorosztályaink ezen kívül még az U14, U15 is, én úgy gondolom, hogy nagyon jól szerepeltek. És azt még el kell mondani, hogy igazából három csapatnak sikerült mind a négy korosztályával képviseltetni magát az első 8-ba, úgyhogy én úgy gondolom, hogy nagyon elégedettek lehetünk. Akkor ez szerint egyértelmű az, hogy karácsony ide, karácsony, de mindenképpen van ünnepelni. Így van, abszolút, abszolút. Tehát én úgy gondolom, ez az évünk, főleg a második fele az nagyon jól sikerült, úgyhogy ez nagyon nagy bizakodásra okot a jövőre nézve. Ha már a jövőre és a bizakodásról beszélsz, hamarosan itt van 2015, új év, új remények, új célok, megfogalmaztátok-e már azt, hogy mit vártok ettől az esztendőtől, esetleg, hogyha arra gondolok még, hogy infrastruktúrális fejlesztések tekintetében is. Igen, én úgy gondolom, hogy itt a változások tekintetében reméljük, hogy nagyon nagy változások lesznek 2015-ben. Ugye elkezdődik a mostani épületnek a felújítása, a bővítése, egy új fogadóépületnek a létrehozása, és a nagy állami beruházásként a 2,5 milliárd forintos beruházás, ami úgy gondolom, hogy európai színvonalú fog lenni, hogyha elkészül. A vezetőség részéről Tóth Miklós köszöntötte az egybegyűlteket, az ügyvezető természetesen szólt a játékosokhoz is. Ismét elvett egy év, túlodjuk a 2014-es évben, én azt gondolom, hogy sok változással tudunk menni, és sok minden teljesült, remélem, hogy nem teljesítettem a körben. Azt kívánom nektek, hogy nagyon sok kívánságokat várjuk, hogy teljesüljön a következő évben. Egy dolgot szeretnék mondani, hogy ahhoz, hogy ezek teljesüljenek, nektek nagyon sokat kell dolgozni. Nagyon sokat kell
verseny az álmodon. Először a szombathelyi haladás csapatában, a felnőtt csapatában megmutatkozhatok az első osztályban, és utána pedig ott játszhatok, ahol szeretnétek. Kívánom nektek, hogy mindezt elérhessétek. Az Illés Akadémia valamennyi kiemelt korosztályos csapata bekerült a bajnokság felsőházába, így az U17-es együttes is. A szezon elejét nagyon jól kezdtük, az első 6 meccset zsinórban megnyertük, jó játékkal ráadásul, majd utána 7. mérkőzésen szenvedtük el első vereségünket, utána ismét sikerült egy jobb szériát produkálnunk, de a szezon végét sajnos elrontottuk, így a 3. helyen fejeztük be az őszi szezon. Hogyha arra vagyok kíváncsi, hogy hogyan vélekednek rólatok máshol, tehát hogyha elmentek bárhol játszani, akkor az Illés Akadémiának milyen a respektje? Mennyire tartanak titeket, sokra, avagy kevésre? Hát szerintem mindenképpen sokra kell, hogy tartsanak minket, ugyanis már korábbi években is megmutattuk, hogy komolyan kell velünk számolni, mint Magyarországon, mint nemzetközi szinten is. Végezetül pedig mennyit fejlődtetek ebben az évben, hogyan ítéled meg, akár személy szerint te, akár a csapattársaid, mennyit sikerült elsajátítani a labdarúgásból? Hát szerintem mutatja a fejlődésünket az, hogy még tavaly a középmezőnyben voltunk, idén egyértelműen a felsőházba. Az évzáró rendezvényen ezúttal is köszöntötték a korosztályok legjobbjait. A kitűnőségek edzőiktől, valamint az utánpótlás centrum elöljáróitól vehették át elismerésüket. 2014-es teljesítményük, hozzáállásuk például szolgálhat valamennyi akadémista számára. Kedves nézők, gyorsan törleszteném egy adósságomat, azt nem mondtam, hogy aki szeretné a pólót megnyerni, az a már jól ismert számra, az a 0620-2020-800-asra küldje el kérdését, avagy véleményét. És akkor, hogyha már törlesztettem az adósságomat, akkor természetesen kezdjük a beszélgetésünket ezzel a kis összefoglalóval. Én nagyon-nagyon-nagyon jó gesztusnak tartom, egy nagyon jó dolognak tartom azt, hogy minden ilyen ünnepség végén megjutalmazzátok azokat a játékosokat, akik a különböző korosztályokban a legjobb teljesítményt nyújtották. Mennyire fontos ez a számotokra, és milyenek a visszajelzések, mennyire fontos ez a gyerekek számára? Rendkívül fontos számunkra és a gyerekek számára is, hiszen van aktualitása akár ma is, hiszen a világ futballjában is megválaszták a legjobb játékost. Mi is szeretnénk azokat a gyerekeket kiemelni, hogy saját maguk között is találjanak példaképet, és egyéneket szeretnénk nevelni a haladás felnőtt csapatának a részére, és oda csak a legjobbak tudnak bekerülni. Mennyire kell jó teljesítményt nyújtani egy ilyen fiatal embernek ahhoz, hogy a korosztálya legjobb legyen? Már csak azért kérdezem ezt, mert nagyon sok olyan korosztály van az Illés Akadémiának, ahol nagyon sok válogatott, korosztályos válogatott labdarúgó is van. Tehát azok közül a legjobbnak lenni, én úgy gondolom, hogy ez egy hihetetlen nagy elismerés. Igen, rengeteg válogatott játékosunk van, és azon belül is kitűnhetnek. Egymással versenyezhetnek, hiszen ez egy verseny, tehát az az egész életüket, hogyha aki profi tud lenni, az ezt fogja meghatározni, hogy minden nap meg kell mutatni a tőle telhető legjobbot, amire képes. Egyébként ilyenkor, amikor mérlegelitek azt, hogy egy játékos milyen teljesítmény nyújtott az elmúlt szezonban, akkor csak az adott játékos teljesítményét nézitek, vagy azért a hozzáállás, a közösségben betöltött szerep is nagyon fontos. Nem tudom, hogy ezt hogyan állítjátok össze, ezt a hangsúlyt. Nagyon-nagyon jól látod. A mentális tulajdonságok szerintem 60%-ban, hiszen a fejlődését ez jobban segítheti előre, és természetesen a teljesítményét a mérkőzésen és az edzésen mutatott hozzáállása is rendkívül fontos. Úgyhogy lehet, hogy adott korosztályban lehet, hogy valaki rúg mondjuk 15 gólt, és mi pedig a 11 gólost választottuk, mert a hozzáállása jobb minden nap. Egyébként ilyenkor a közösségen belül mennyire tartják a gyerekek ezt számon, hogy ki volt a legjobb? Tehát ez egy rangot jelent az akadémián? Van respektje? Van. Nagyon nagy respektje van, hiszen ha visszanézzük korábban is, ugye jó tanuló, jó sportolók közül is, Kovács István, Radó Andris, Jancsó Andris, ezek a játékosok lettek NB1-esek is, példaképek a srácok számára. Akkor, hogyha már egy picit ezt a részét kiveséztük, úgymond az évzárótoknak, akkor amit elmondott Illés Béla, azt hiszem, hogy mindannyitok számára nagy elégedettségre adhat okot, mármint az, hogy jó sikerült az elmúlt esztendő, és amit én ebből kiragadtam, az, hogy csak 3 olyan
klub volt az országban, aki minden négy korosztályban, ahol ugye alsóház, felsőház jött létre, a felsőházba ad csapatot. Az egyik ezeknek az Édes Akadémia. Ez azért is fontos, mert így látni lehet, hogy mindegyik korosztályunk nagyon erős, és úgy gondolom, hogy ez egy nagy előrelépés volt, hiszen tavaly két csapat is 12.-13. lett, most pedig mindenki ott van a dobogó környékén. Ugye az U17-es csapat, az előbb a Tóvízi Patrik nyilatkozott, ő pedig a harmadik helyen jutott be. Úgy gondolom, hogy előre léptünk, és főleg még abba is, hogy a felnőtt csoportban, a Liga Kupa mérkőzésen és bajnokin is bemutatkoztak játékosaink, ami pedig az elsődleges szempont az akadémiánk életében. Az, hogy ilyen sok játékosotok eljut a Liga Kupáig, akkor gondolom egyértelműen azt bizonyítja, hogy a folyamatosság, ami olyan nagyon fontos, azt hiszem, hogy ilyen akadémia életében, az megvan. Nagyon sokat említettük már, de azért nem árt elégszer elmondani Kovács István nevét, Radó Andrásnak a nevét, de most már tényleg folyamatosan jönnek azok az új játékosok, akiknek gondolom a reményeitek szerint nagyon hamar megtanulják majd a szurkolók a nevét, akár még mondhatnám Német Máriót is, vagy igen, a többieket. Igen. Igen, utánom fog jönni itt a műsorba Török Milán, aki úgy érzem, hogy a legszorgalmasabb játékos az akadémián. Őtőle is, hogyha megtartja a szorgalmát, akkor ugyanilyen szép pályát futhat be a haladásban. Egyébként az elmúlt esztendő ugye az egy olyan év volt, ami feltétlenül elégedettségre adott okot, ahogy említettük, viszont új év, új remények. Milyenek ezek a remények, mi az, ami a legfontosabb cél, mert gondolom nem elég az, hogy ezek a csapatok, akiket említettünk, bejutottak a felsőházba, hanem hát nem ártana, hogy meg is állnak a helyüket. Természetesen jó csapatokat szeretnénk építeni, de azért fontosabb az egyének számunkra, és az is, hogy bekerüljenek a válogatottba, és ebbe a fél évben most a felfelé áramoltatásra nagyobb hangsúlyt tudunk így fektetni, hogy minden csapatunk a felsőházban van. Az igazán jó játékosainkat, akik kinőtték a korosztályokat, azok egyen feljebb fognak szerepelni, és reményeink szerint minél többen lesznek az első csapatnak a keretébe. Ugye Törökországba is utazik az első csapat mellett az U21-es csapatunk is, és ezt az átmenetet szeretnénk csiszolni az új vezetőedzővel együtt. Én is utazok Törökországba, és hogy reális képet kapjon azokra a játékosokról, akik valóban potenciált jelenthetnek a haladás számára a jövőben. A nagy csapat ugye január 5-én kezdte meg a felkészülést a tavaszi szezonra. Mi nem is olyan régen voltunk kint az akadémián, ott is gőzerővel folyik a munka. Jelen pillanatban milyen feltételrendszeretek van, hogyan tudtak készülni, mert hogyha jól láttam, akkor azokkal a műfüves pályákkal tudtok gazdálkodni, amelyek ilyenkor megoldást jelentenek ebbe az időjárásban? Hát rendkívül nagy szervezettséget igényel, hiszen jelen pillanatban egy nagy műfüves és egy kis műfüves pályánk van. A felnőtt csapat délelőtt jön ki, úgyhogy nagyon meg kell szerveznünk logisztikailag, hogy mindenkinek jusson hely. De én úgy érzem, hogy ez nagyon-nagyon jól sikerült. Egy héten vagyunk túl, ugye első héten rávezető hét volt. Tisztában vagyunk, hogy mekkora a pálya lehetőségünk, úgyhogy beosztjuk. Tehát nagyon várjuk, hogy kész legyen az új akadémia, ami el fog indulni ebbe az évbe, hogy még több pályánk legyen, de jó szervezetten megoldjuk ezt is. Egyéb iránt az ősz folyamán nagyon sokszor forgattunk nátok kint az akadémián, és mindig büszkén mutattátok azt a konditermet, azt a kondicionális részleget, amely akár felveszi a versenyt az NB1-es csapatokéval. Nyugat-európai gépek vannak, olyan gépek, amelyekkel a Borussia Dortmund és a Bayern München is készül. Mennyire tudjátok ilyenkor ezt a részleget hasznosítani? Mennyire van ott is ilyenkor nagy üzem? Hát ilyenkor nagyon nagy üzem van, de azért úgy képzeld el, hogy az U17-től felfele, tehát ahol a korosztályos sajátosságoknak megfelelően már megkezdhetjük, és hiába lennének ilyen jó gépeink, hogyha nem lenne egy Orbán Attilánk, aki úgy érzem, hogy Magyarország egyik legjobb szakembere, erőléti szakembere, nem hiába került, nem véletlenül került oda a magyar női válogatotthoz is, ahol szintén egy szombathelyi szövetségi kapitánnyal dolgozhatott együtt. Nagyon büszkék vagyunk az Attila munkájára, és a fizikai oldaláról, terelés oldaláról kikérjük a véleményét, és ő állítja össze. Nagyon profin.
Egyéb iránt gondolom már most megterveztétek, azaz korábban megterveztétek, és most már megvan az a felkészülési program is, amely tartalmaz majd a különböző csapatok számára felkészülési mérkőzéseket is. Igen. Ha jól hallottam, jól vagyok értesülve, akkor azért itt nagyon nívós csapatokkal is sikerül majd összecsapnatok. Igen, hát ebben nagyon nagy munkája van a Szabó Ákosnak, aki szervezi ezeket az edzőmérkőzéseket. Nagyon jó kapcsolatot ápol a klubokkal, szlovén, szlovák és osztrák klubokat kell elképzelni, többek között a Slovan Bratislava, Sturm Graz, Rapid Wien, Wiener Neustadt, Graz RAK, Szlovéniából, Olimpia Ljubljana, tehát legjobb csak Maribor, tehát nagyon komoly csapatokkal játszunk végig mindenki, ezt elsődlegesnek tartjuk, hogy a gyerekek a nemzetközi különbségeket is érezzék, és úgy érzem, hogy jól helytállunk ezen a mérkőzéseken is. Mennyire értékműek egyébként ezek az összecsapások, mennyi tapasztalatot tudtok ti, szakemberek, edzők, vezetők leszűrni ezekből a találkozókból? Hát nagyon értékmérő és nagyon fontos számunkra, hiszen Szombathely rendkívül jó helyen található az országban, és könnyen meg tudjuk valósítani ezeket az edzőmérkőzéseket, és láthatjuk, hogy a körülöttünk lévő országok merre mozdulnak el, és melyik az az ország, ahol a fizikalitása fontosabb, melyik ahol a játékossága fontosabb. Egyébként az a véleményem, hogy az osztrákok nagyon-nagyon léptek előre, és nagyon-nagyon komoly erőt képviselnek bármelyik akadémia és bármelyik csapat. Egyéb iránt gondolom nagyon fontos számotokra az is, hogy a különböző akadémiákkal, és elsősorban most külföldi akadémiákra gondolok, egy olyan egészséges együttműködést tudjatok kialakítani, ahol nem csak mérkőzésekről van szó, mondjuk, hanem tapasztalt cserékről. Kimentek, megnézitek, hogy ott milyen munka folyik. Ők eljönnek ide, esetleg egymásnak tanácsot adtok. Igen. Ez mennyire fontos a számotokra? Ez nagyon fontos. Most az Illés Béla és a Tóth Miklós is támogatta azt az elképzelésemet, hogy rendszeresen 2-3 edző fog kiutazni ezekhez a csapatokhoz, felvettük már a kapcsolatot és fogadnak bennünket a Sturm Graznál is például, és azokat a tapasztalatokat, nyugat-európai modern gondolkodást kézzelfoghatóan át tudjuk venni, és át tudjuk adni a srácoknak. Egyébként ugye ez az időszak már, mint a téli időszak, többek között az átigazolások időszaka is. Igen. Nemrég egy órával ezelőtt veséztük ki Szentes Lázár vezetőedzőről a nagy csapatnál történt változásokat. Mennyire gyakori az, hogy a korosztályos csapatnál jönnek, mennek a játékosok, mennyire szeretnének idejönni mondjuk az Illés Akadémiára? Ilyenkor télen, tehát fél évkor nem olyan nagy a mozgás, hiszen a játékosok szerződéssel rendelkeznek minden klubnál. Lesz nálunk is azért változás, de ilyenkor csak ilyen, az egész akadémiát tekintve olyan 3-4 fővel kell ilyenkor gondolkodni, hogy annyian távoznak, és annyian jönnek. Akik távoztak, azok rossz tanulmány eredmények miatt, tehát nem a teljesítményük miatt, hiszen elsődleges számunkra a tanulás, és illetve a megfelelő viselkedés. Két játékostól elköszöntünk, mivel nem megfelelően tanultak, és a felvételnél az is fontos, hogy ki milyen tanuló. Egyébként maradván a beszélgetés, amelyet Szentes Lázárra folytattunk, ugye arról is szó esett, hogy az edzői stábban, a szakmai stábban is volt változás a felnőtt csapatnál. Nálatok volt-e változás? Mert ha jól tudom, akkor van olyan edzőtök, aki pontosan a nagy csapathoz került fel, és ott is dolgozik, és nálatok is, vagy pedig most már csak a felnőtt csapatnál? Mind a két helyen a Szekér István személyében van egy olyan akadémia dolgozó, aki itt is és ott is dolgozik. Délelőtt a felnőtt csapat munkáját segíti Szentes Lázár nagy megelégedésére, délután pedig ugyanúgy végzi az egyéni képzés, az egyéni fejlesztés, illetve a scouting részt is ő viszi. Nagyon elégedett vagyok én is az István munkájával, és új kapusedzőnk is van, a Kutasi Csaba mellett a Jakab Csaba erősíti az akadémiánkat. Akkor azt hiszem, hogy erősödtetek mindenképpen szakmailag is. Viszont, hogyha már beszéltünk arról, hogy megkezdtétek a felkészülést, akkor ezek közé a csapatok közé tartozik természetesen az U18-as is. Kimentünk, megnéztük, hogy hogyan készülnek a fiúk ebben a... Hát akkor még nagyon nagy hideg volt, amikor kint voltunk. Elkezdte a felkészülést a tavaszi szezonra az Illés Akadémia U18-as labdarúgó csapata. A szombathelyi fiatalok az őszi idényt a kiemelt országos bajnokság 4. helyén zárták, így a felsőházban folytathatják a pontvadászatot. Úgy érzem, hogy az elejét a bajnoksának jól kezdtük, ezzel hát elégedettek is vagyunk. Hát a második félre talán kicsit elfáradtunk,
Hát megpróbálunk mindent megtenni, most itt ugye a második ebbe a bajnoki ligája a szezonban. Hát majd ami, amit hoz. De úgy érzem, hogy elégedettek lehetünk ezzel a teljesítménnyel. Végre elfáradtunk egy kicsit. Most viszont itt van ugye az alapozás, tudtok készülni majd a tavaszi folytatásra. Milyen esélyeket látsz arra, hogy ugye, ha jól tudom, ebben a korosztályban talán az MTK volt az, amelyik egy picit kiemelkedett a csoportból, hogy őket megelőzni, és hát akkor mellettük azért még van 6 másik ellenfél is. Igen, hát én úgy érzem, hogy erre minden esélyünk megvan nekünk. Tavaly ugyanitt az MTK-val itthon játszottunk, szoros meccset játszottunk velük. Meg lehetett volna ott is a győzelem, sajnos ez nem sikerült. Hát én úgy érzem, hogy erre minden esélyünk meg lesz. A Magyar Labdarúgó Szövetség versenykiírása alapján az U18-as korosztály magyar bajnoka speciális esetben akár még az ifjúsági bajnokok ligájában is indulhat. Ez óriási lehetőséget jelenthet az Illés Akadémia korosztályos csapata számára, bár az utánpótlás képző bázison a játékosok egyéni fejlődése, képzése élvez prioritást, és nem a különböző korcsoportos együttesek bajnoki szereplése. Felkészítés még most kezdjük el, de ugye a tavalyi évnek a sikerszériáját szeretnénk folytatni, ami ugye abban mutatkozott meg, hogy vannak olyan játékosaim, akik ugye már fölmentek a 21-ben, fölmentek az első csapatba, de bízom benne, hogy ez majd a folytatás úgy fog kinézni, hogy amikor bajnoki mérkőzések lesznek, akkor vissza fognak tudni játszani, és mindig a legerősebb összeállításba fogunk tudni készülni. Végül is ugye az élmezőnyben, a közvetlen élmezőnyben végeztetek az őszi szezon után. Milyen reményekkel vártok majd neki a tavaszi szezonnak? Hát nagyon jó dolog ez ugye, hogy ott voltunk az élmezőnyben, sőt még egy picit lehetett volna jobb is, hogyha az utolsó mérkőzésen tudtunk volna nyerni, akkor megcsipettük volna a dobogót is, méghozzá az ezüstéremért mehettünk volna, de hát bízom benne, hogy a következő időszakban ugye ezt ugyanígy fogjuk tudni folytatni, és akkor ez jól fog alakulni nekünk. Végül is, hogy egy óriási lehetőség is állhat a csapat előtt, amennyiben a körülmények, amelyeket most gondolom mindjárt el fogsz mondani, úgy alakulnak. Hát így van, ugye minden játékosnak azt mondom, hogy kellene célokat kitűzni, hát ennél nagyobb célokat nem is lehetne, hogyha úgy alakul minden, akkor a bajnokok ligájába indulhatna, mint U19-es csapat jövőre a saját csapatom, ami egy nagyon-nagyon megtisztelő dolog lenne, mert ilyenre nagyon még nem volt példa. Hogyha a nemzetközi eredményeket vesszük figyelembe, ugye nagyon sok mérkőzést, felkészülési mérkőzést játsznak az Illés Akadémia különböző korosztályos csapatai, akár német, akár a közvetlen környezetünkben lévő országok csapataival, hova lehetne elhelyezni ezt az együttest, mennyire tudná megállni a helyét a bajnokok között? Hát elég szélsőséges, mert tavaly ugye, amikor átvettem a csapatot, akkor pont egy nagyon jó külföldi csapattal játszottunk, és az elején nagyon nagy vereségbe szaladtunk bele, de hát ugye ez folyamatosan változott, és amikor már nyáron ugye felkészülésen játszottunk mondjuk egy osztrák első osztályi csapattal, akkor ez teljesen kiegyenlítődött, úgyhogy bízom benne, hogy ezen az úton tudunk tovább menni, és amikor esetleg oda jutnánk, hogy mi lennénk az a bizonyos csapat, aki mondjuk megnyeri a bajnokságot, és a bajnokok ligájában mutatkozhatnánk be, ott méltó szerepelnénk. Erre egyébként mennyi esély van, mert ugye nagyon sokszor elmondjuk azt, hogy a fiatalabb korosztályoknál nincsen nagy különbség már, mint a magyar labdarúgás és mondjuk a nyugat-európai labdarúgás között, nincsen olyan óriási különbség mondjuk, mint a felnőtteknél. Erről ti hogyan vélekedtek? Ezt én is így látom, sőt a saját tapasztalatom is, mert amikor én is ugye ennyi idős voltam mindenféle korosztályos válogatott, bejártam az egész világot, ugye voltam Európában és világbajnokságon, és mindenhol nagyon jól szerepeltünk, abszolút nem voltak különbségek, ez ilyen 19-20 éves korban azért úgy kezdett már egy picit megváltozni, most is ugyanezt látom, ugye nagyon jó munka folyik itt az Illés Akadémián, abszolút kezdenek kiegyenlítődni a fizikális különbség, ami volt, most már ugye ez egyre jobban kiegyenlítődik, és próbálunk ugye olyan játékosokat pluszban mi megtalálni, akik a kreativitást a színezésbe le tudják tenni a csapatnak a játékába, hogy méltóak legyünk ahhoz, hogy még egy jobb csapatot is meg tudjunk verni. Végezetül pedig eddig arról beszéltünk, hogy a csapatotok a játékosok számára mit jelentene ez a bizonyos bajnokok ligája, mit jelentene az Illés Akadémia számára az, hogyha egy ilyen versenysorozatban elindulhatna? Hát természetesen nagyon nagy dolog lenne, de hát ugye rajtunk kívül, ugye most már felső ház van, ugye van 8 kiemelt csapat, mindenki szeretné megnyerni ezt a bajnokságot, jobbnál jobb nevek vannak ugye ebbe az első 8 csapatba. Én azt mondom, hogy ez nem csak az Illés Akadémiának, egész Szombathelyen, meg az egész magyar labdarúgásnak egy nagyon nagy dolog lenne, hogyha ez sikerülne. A tavaszi szezon a tervek szerint február végén kezdődik majd az U18-as korosztály számára is. Addig Csordás Csaba legénysége edzésekkel és felkészülési mérkőzésekkel próbál meg minél jobb formába kerülni. Kedves nézőink, én gyorsan megvilágítanám azt, hogy mit jelent az a speciális eset, amikor mondjuk az Illés Akadémia kijuthatna az ifjúsági bajnokok ligájára, vagy ligájába bejuthatna. Nos, arról van szó, hogy amennyiben a magyar bajnok csapat, mondjuk legyen az a Videoton, vagy a Debrecen, azt hiszem ennek a két klubnak van jelen pillanatban a legnagyobb esélye erre, megnyeri a bajnokságot, a magyar bajnokságot, a felnőtt magyar bajnokságot, és nem jut be
a csoportkörbe, tehát addig nem jut el a Bajnokok Ligájába, akkor automatikusan az U18-as korosztály bajnok csapata lép be a Bajnokok Ligájába. Tehát, hogyha mondjuk a Vidi és a Debrecen kiesne az előcsatározások során, amire mondjuk meg őszinte az utóbbi évek tapasztalata alapján reális esélye van, akkor az U18-as bajnok, ami akár még az Illés Akadémia is lehet, kikerülne a Bajnokok Ligájára. Én azt hiszem, hogy ez egy óriási dolog lenne, de lehetséges, hogy ennek nagyobb a hírértéke, mint amennyi mondjuk reálisan a ti számotokra ebből mondjuk hozadékként jelentkezne. Erről te ezt te hogyan gondolod? Az ifjúsági Bajnokok Ligájába, tehát nem a felnőttek közé, nagyon jól mondtad, ez egy jó lehetőség, de nem elsődleges szempont számunkra, hiszen az egyének fejlesztése, az egyének képzés az elsődleges szempontunk, de nagyon örülünk neki, hogy egy ilyen lehetőség is van, és a Csordás Csabi rendkívül ambíciózus, és kitűzte ezt a saját csapat elé, miért ne tűzhetnénk olyan célokat, ami rendkívül magasak. Nagyon örülök neki, hogy a Csaba így gondolkodik, és a gyerekek is ambiciózusak. Támogatom az mellett, hogy azért nem elsődleges dolog ez. Hát azért, hogyha reálisan nézzük a dolgokat, ugye a csapat az őszi szezont a negyedik helyen zárta, de csak nüanszok választották el a második helyettől. Ha jól tudom, akkor ebben a korosztályban az őszi szezont az MTK együttese nyerte meg. Ettől függetlenül azért nem lenne semmi, nem? Tehát, hogyha igen, mondjuk a bajnokok ifjúsági bajnokok ligájában igen, lenne mondjuk egy meccs, hogy Barcelona, Illés Akadémia. Igen, hát ez nagyon nagy dolog lenne egyébként a tavalyi esztendőben, amikor először elindították, akkor a Barcelona játszotta a döntőt a Benficával, és ez számomra azért volt nagyon örvendetes, hiszen az U16-ban, 2013-ban a csapatomban mind a két csapatot megvertem az Audi kupán, megvertük, bocsánat, nem én, hanem a csapat, és így a gyerekek, ha ilyen csapatok ellen tudnának játszani, az nagyon nagy élmény lenne nekik is. Én azért is örülök, hogy ezt megemlítetted, mert akkor olyan nagyon-nagyon sokszor elmondtuk itt már az Illés Akadémiával kapcsolatos műsorban is, hogy egy bizonyos korosztályig simán partiban vagyunk mi magyarok, a nemzetközi élmezőnnyel is. Igen, akár. Így van. Na, akkor most mi az a korosztály, ameddig partiban vagyunk, és utána vajon miért nem? Én úgy gondolom, hogy U16, U17 az, amíg partiban vagyunk velük, ez az Audi Kupa is bizonyítja. Viszont utána a fizikális felkészítésben, az orvosi háttérben, ahol már igazán nagy pénzeket, tehát eurómilliókat ölnek bele az utánpótlás klubokba, szerintem ott szakad meg egy kicsit, de azon dolgozunk, hogy ezt a különbséget minél kisebbé tegyük. Egyébként nemrég beszélgettem egy kézilabdás szakemberrel, és maximálisan alátámasztotta a véleménye azt, amit te mondasz most, mert a dán és a norvég női kézilabdát szinte nem kell bemutatni a világ élmezőnyhez, tartozik mind a kettő, és náluk van az, hogy nem érdekli őket azt, hogy U18-ig a csapataik milyen teljesítményt nyújtanak. Igen. Egyáltalán nem érdekli őket. Őket az érdekli, hogy a felnőtt csapataik ott legyenek a világ élvonalában, amire a játékosok 18-20 évesek lesznek, arra forjanak ki, arra érjenek be, akkor valami hasonlót kéne nekünk is csinálni, mint a dán és a norvég kézilabdás hölgyeknek? Na, egyébként nagyon szeretem a kézilabdát, a férfit is és a nőit is, főleg a nőit. A norvég női válogatott a kedvencem, és én ugyanezt a gondolatmenetet vallom, amit ők, hogy nem az utánpótlás szinteken kell eredményt hajkurászni, hanem tényleg a Magyarország akkor ülne legjobban, hogyha osztálytársommal, Dárdai Pállal kiútna a válogatott a világbajnokság, Európa bajnokság. Először az Európa bajnokságra, most hirtelen nem tudtam, hogy... Kiutatunk miért nem a világbajnokságra. Az Európa és világbajnokságra. Így van, én azt hiszem, hogy azért azt, hogy a csapatainknak és az Illés Akadémiának nagyobb esély legyen bármiféle fajta siker elérésére, ahhoz mindenképpen kell az infrastrukturális fejlesztés, amiről Illés Béla beszélt. Azt hiszem, hogy most nyugodtan merhettek nagyot álmodni, mert a pénzügyi háttér ehhez a nagy államhoz meg lesz. Igen, az infrastruktúra az nagyon-nagyon fontos, hiszen, ahogyan az előbb is mondtad, nagyon nagy szervezettséget igényel, hogy a pályán beosztjuk a helyet, hogy tudjunk edzeni, hiszen azért ezek a nyugat-európai klubok azért minden csapatnak van egy pályája, ahol tud készülni, és a legkisebb részletekig ki tudja fejleszteni, amit szeretne.
Hát általában ugye a nagy dolgok az apró részleteken így van. Úgyhogy én köszönöm szépen, hogy befáradtást, és most gyorsan megkérlek arra, hogy sorsoljuk ki ezt a pólót. Egy számot légy szíves hozzá nekem ki az SMS-ek közül. Hogyha átposztolod, azt megköszönöm. 3361-97-02-es számról érkezett az SMS, amelynek gazdája megnyerte ezt a pólót. Gratulálunk hozzá természetesen. Én köszönöm szépen a segítséget a sorsolási felett, és köszönöm szépen, hogy akkor veled indíthattuk a 2015-es esztendőt, ami remélem, hogy legalább olyan sikeres lesz, mint az előző volt. Akkor elégedett leszel? Igen. Hát én azt hiszem, hogy akkor... További szép estét kívánok. Akkor mi is. Hát a további szép estéhez hamarosan majd egy fiatalember is hozzájárulhat, akit majd a portréban mutatunk be önöknek. Tartsanak továbbra is velünk. Nézzünk a hófette lejtőkről, visszatérünk akkor a jó meleg stúdióba, már csak azért is, mert itt köszönhetem a következő vendégünket, mégpedig Török Milánt. Jó estét, szia! Jó estét! Akkor ezek szerint ugye te leszel a portrénk főszereplője, és gyorsan arra kérném meg kedves kollégáinkat, hogy mutassuk meg azt a névjegyet, amelyet Miláról készítettünk. Tehát Nagykanizsán születtél 1996. 8. 9-én, ott is kezdtél el futballozni Nagykanizsai UFC-ben Gyulai Csaba keze alatt. 181 cm magas vagy és 79 kg, már nem támadó középpályás vagy ugye, ami volt régebben, hanem center. Célok egy neves csapatban játszani, a hobbi természetesen a labdarúgás, a kedvenc filmed most már van, a Wall Street farkasa, kedvenc csapatod az FC Barcelona, kedvenc játékos Lionel Messi, és a kedvenc étel a pizza, és még ugye annyi, hogy Lionel Messi után most már Ibrahimovic játéká is nagyon tetszik neked. Viszont Török Milánnak hívnak, és te az FC Barcelonának szurkolsz, miért nem a Milánnak? Hát ez egy igen, elég jó kérdés. Igyekeztem, de szerintem inkább folytassuk tényleg komolyabb vizekre elvezve a beszélgetésünket, vagyis inkább pontosan kezdjük el komolyabban. Nagykanizsán kezdtél el futballozni. Kinek a hatására volt esetleg sportoló a családból? Ki forszírozta, úgymond azt, hogy belőled labdarúgó váljék? Először is a tornatanárom Váradi Gábor ajánlott be a Nagykanizsai UFC csapatába, ahol aztán Gyulai Csaba és Németh Ferenc keze alatt dolgozhattam, és így, hát, így apukám is támogatott benn, hogy... Mindenkinek általában van valaki, aki kiviszi az első meccsre. Nekem megmondom, személy szerint édesapám volt, és általában az apák azok, akiknek a hatására a fiú elkezd valamit sportolni. Édesapád labdarúgó volt, avagy csak egyszerűen szerette ezt a sportágat, és szerette volna azt, hogyha a fiából focista válik? Ő igen, labdarúgó volt, de csak hobbiként játszott ebben a sportban. De nagyon sokat köszönhetek édesapámnak, mert ő tanított meg, hogy ugye két lábas legyek. Nagykanizsáról egyébként az én emlékeim szerint azért ott régebben nagyon-nagyon élénk labdarúgó élete volt, talán Nagykanizsai olajbányász, hogyha jól emlékszem, nagyon jó kis csapat volt. Igen. Mekkora hagyományai vannak Nagykanizsán a labdarúgásnak, mennyire szeretik az emberek ott a focit? Hát most már nem annyira szeretik a focit. Ugye régen NB1-es csapat volt, nagyon sok jó játékos játszott a Nagykanizsai olajbányászba, most már csak megye 1-es csapat.
Viszont itt Szombathelyen továbbra is nagyon szeretik a labdarúgást, és szeretik természetesen a szurkolók az Illés Akadémiát is, mégpedig azt az Illés Akadémiát, amely nagyon sok játékost ad a haladásnak is, de azzal majd egy picit később foglalkozunk. Inkább kezdjük el azt, hogy mikor kerültél az akadémiára, és milyen körülmények között? 2009-ben kerültem az Illés Akadémiára. Egy Nagykanizsa és egy Kaposvár mérkőzésen figyeltek fel rám, ahol az egyik csapattársamat jöttek el megnézni, de az én játékom is megtetszett a vezetőségnek, aki eljött megnézni, és így én is ide kerültem. Akkor ez egy árukapcsolás volt, ugye? Tehát lényegében annak köszönhetett, hogy volt egy nagyon ügyes társad. Viszont 2009 után mennyi ideig voltál az akadémián, és hát végülis hogyan tetszett az akadémiai élet? 2009 után ugye már ez lesz a 6. évem, hogy ide kerültem az Illés Akadémiára, és nagyon tetszik itt minden, jó a társakkal való viszonyom, az edzés is nagyon jó, és ugye most. Az U21-es csapatban játsz ugye leginkább, és abból következően, hogy center vagy, az elsődleges feladatod a góllövés. Hogyan sikerült eddig mondjuk az idei szezonod, az őszi szezon, hány gólt értél el, és hát cseppet sem mellékesen, mennyire vagy elégedett a saját teljesítményeddel? Az első 6 meccsen nem játszottam, úgyhogy hát mondhatjuk úgy is, hogy 10 meccs alatt 9 gólt lőttem. Úgyhogy azért elégedett vagyok ezzel a teljesítménnyel. Én azt hiszem, hogy ez a teljesítmény még Ibrahimovics is elégedett lenne elvégre, majd, hogy nem mondhatjuk azt, hogy meccs per gól. Igen. Mi kell ahhoz, hogy az ember ennyiszer betaláljon, mert ugye a magasságot 181 cm, 79 kg, ez nem rossz alapnak, de azért nem vagy egy robosztus nagy támadó. Mi az, ami leginkább az előnyöd, mi az, ami miatt bekerültél a felnőtt keretbe is? Szerintem, hogy nagyon ugye érzem a kaput, gólerős vagyok. Hát egy csatának a feladata az, hogy gólt lőjön. Igen. És ugye bekerültél a felnőtt csapat keretébe, és ősszel már Liga Kupa mérkőzéseken is szerepeltél. Hány mérkőzésen játszottál? 4 mérkőzésen játszottam. Hát egy gólpassz sikerült kiosztanom. Én azt hiszem, hogy ez sem kis teljesítmény, mert lényegében ugye az első lépés minden esetben a felső csapatnál, általában a Liga Kupa, majd pedig a Magyar Kupa és a bajnoki mérkőzések is. Hogy érezted magad a felnőtt keretben? Mennyire volt ismerős a közeg elvégre, hogyha abból indulunk ki, hogy az Illés Akadémiáról szinte kikövezett út vezet a haladás öltözőjébe, akkor azért nem volt ismeretlen a terep. Hát igen, nem volt ismeretlen, de azért új volt a közösség. Hát meg kellett szoknom, vagyis meg kell szoknom. Aztán majd alakul. Tervek? Mit kell tudni a tervekről? Már csak azért is kérdezem ezt, mert ugye nem voltál még korosztályos válogatott. Gondolom a céljaid között ez is szerepel, és többek között azért cseppet sem mellékesen, bizonyára jó lenne bekerülni majd a haladás felnőtt csapatába. Igen, is. Hát elsősorban a célom, hogy a haladás kezdő csapatába bekerüljek, utána ugye hát a válogatottság, és utána szeretném magam kipróbálni külföldön is. Hát én azt hiszem, hogy addig azért még egy pár liter víz, vagy pár köbméter víz még lefolyik a Perinten is. Mennyire látsz reális esélyt arra, hogy itt a haladásnál bekerülj a csapatba, mert azért akár is nézzük, a hagyományok, a lehetőségek itt általában megszoktak lenni az akadémisták számára. Hát én úgy érzem, hogy van esélyem bekerülni a kezdő csapatba, és majd a mester eldönti, hogy... Itt az imént hallottuk azt Pacsi Bálint szakmai igazgatótól, hogy nálatok azért az akadémián nagyon fontos az, hogy ne csak a focipályán, hanem a tanteremben is jeleskedjetek. Jelenleg hol tartasz a tanulásban, hol tanulsz, és hát ezen a területen milyen céljaid vannak? A Hermann Otto szakközépiskolában tanulok. A célom egyértelmű, hogy letegyem az érettségit, és... Hogy megy a tanulás? Hát... Nem olyan jó, de ugye a célom az érettségit, hogy letegyem, és ez szerintem meg fog valósulni. Egyébként a jelen labdarúgásában a véleményed szerint mennyire lehet összeegyeztetni tényleg a tanulást is, és az élsportot is? Mennyire lehet az embernek tényleg olyan ambíciója, hogy amiket te mondtál, tehát hogy NB1-es futballista szeretnél lenni, és később majd külföldön, és emellett még mondjuk egy egyetemet, egy főiskolát is elvégezzen, vagy inkább azt mondod te is, hogy a későbbiekben még majd erre lesz lehetőség, most inkább a labdarúgással kapcsolatos álmaidat szeretnéd valóra váltani? Hát én először is igen, labdarúgással való céljaimat szeretném megvalósítani, és utána majd
rá lehet térni a tanulásra. Egyébként beszélgettünk itt az imént, ugye megint csak visszautalok Pacsi Bálintra, akivel a beszélgetésünket azzal fejeztük be, hogy nagyon komoly fejlesztések várhatók az akadémiátokon. Te most jelen pillanatban hogy látod, mennyire adottak a feltételek ahhoz, hogy ti játékosok egyénileg fejlődjetek, mert hogyha jól vettem ki a szakmai igazgató szavaiból, akkor ez a leglényegesebb, tehát hogy egyénileg fejlődjetek, és minél több játékos kerüljön föl a felnőtt csapathoz. Igen, hát jelen pillanatban van egy műfüves pályánk és két füves, egy kis műfű. Hát ezen kell még ugye fejlődni, ebbe kell fejlődni, hogy még több pálya legyen alkalmas a fejlődéshez. Nagyon dicsértük itt az imént azt a munkát, amelyet Orbán Attila képvisel, és ugye a kondicionális teremben zajlik. Mennyire szeretitek ti játékosok azt, amikor mondjuk a konditeremben kell idézőjelbe teszem szenvedni? Hát igen, Attila Bál eléggé megkínoz minket, de hát ez csak a hasznunkra válik. Végezetül pedig mindig beszélgetünk arról egy icipicit itt, hogy mennyire nagy az elismertsége az Illés Akadémiának az országon belül, vagy akár az országon kívül, mert nagyon sok nemzetközi mérkőzést is játszatok. Hogyan tapasztaltad te azt, hogy itt Magyarországon hogyan néznek rátok, mondjuk, ha elmentek Győrbe, vagy elmentek Felcsútra, és mondjuk hogyan néznek rátok, amikor mondjuk elmentek akár a Szlován Bratislava, vagy akár mondjuk a Rapidhoz? Én úgy gondolom, hogy szerintem mindenki azért tudja, hogy azért az Illés Akadémia az milyen hírnevet képvisel, és azért szerintem mindenki tart tőlünk valamilyen szempontból. Én azt hiszem, hogy ennél jobb zárszót, hogy tart tőletek mindenki, nem is találhatnánk. Én köszönöm szépen, hogy befogadtál a stúdióba, és akkor azt kívánom, hogy azokat az álmokat, amikről beszéltünk, azokat sikerül valóra váltanod. Én köszönöm a lehetőséget. Kedves nézőink, ezzel pedig akkor a harmadik felvonás a Portré véget ért. Eddig tartott a mai Monstre sportesténk. Én köszönöm szépen a megtisztelő figyelmüket itt a Szombathelyi Televízióban. Hamarosan a híradó ismétlése következik majd. Tartsanak továbbra is velünk, a viszontlátásra.